hűtprepperek és túrázók. A mai napon ezt a burkus kempinglámpát szeretném nektek bemutatni. Bizonyára ismeritek a régi fajta kempinglámpát, viharlámpát, amivel szépen meg lehetett világítani a tábor helyet. Képzeljétek el, hogy ez a pici lámpa is képes akár erre is, és sok minden másra. Úgyhogy gyertek és tartsatok velem! Nekem egyébként ez a második burkus lámpám, és azt kell mondjam, hogy leesik az álom mind a minőségtől, mind pedig a teljesítménytől. Na de gyertek, nézzük meg, hogy mi van a dobozban. Most nézzük meg ezt a burkus lámpát, nézzük meg a dobozát. A dobozán mindjárt maga a lámpa látható. Itt fel van tüntetve, hogy 1200 lumen és 157 méter a teljesítménye. Ő egyébként a HD01-es modell, ami 1200 lumen teljesítményre bír turbóba, aztán high fokozaton 450 lumen, médiumon 100 lumen, lowon 20 lumen, és van egy holdfény fokozata, ami 1 lumen. Na de nézzük is meg, hogy mit kapunk a dobozba. Mágnesesen nyitódik a doboza, mindjárt elénk tárul egy használati utasítás. Egy jó hosszú töltőkábel, és nagyon szeretem a burkusba, hogy nagyon jó minőségű töltővezetékeket gyártanak. Ez jó kis gumírozott típus, és látjátok USB-C csatlakozóval. És itt van a lámpánk, ami úgy néz ki, mint egy csoki szelet. Nekem nagyon tetszik ez a dizájn, alumínium házba van, lehet látni itt elől kapott egy TR lencsét, illetve egy speciális lézert, egy zöld színű lézert. És ezen az oldalt pedig kaptunk még egy fényt. De nézzük meg, hozzuk elő ezeket a funkciókat. Nézzük meg az első gombbal. Ugye ilyenkor egyből ki is gyullad, és mivel zöld színnel folyamatosan világít, ez azt jelenti, hogy az akkumulátor kapacitásunk 80% fölött van, ez vagy villog, vagy pedig pirosan folyamatosan világít, töltés alatt világít. És egyébként majd mindjárt meg fogjátok látni sötét környezetbe, hogy ilyenkor, amikor nem világít, akkor is fluoreszkál egy kicsit halványan zölden a kapcsoló körül. Na most, hogy bekapcsoltuk, egyszer megnyomtuk, a zöld színű lézer az, ami elindult. Természetesen ugyanazzal a gombnyomással ki tudjuk kapcsolni. Ha pedig duplán nyomjuk meg, akkor az oldalfényünk kapcsol be, és ilyenkor, ha folyamatosan nyomjuk, akkor a fokozatokban tudjuk állítani a terítő fényét. Ezt a gombunkat folyamatosan megnyomjuk, akkor az RGB világítás kapcsolódik be, ezzel nagyon kellemes hangulatfényt tudunk akár egy sátorozás folyamán, vagy akár egy szobába is teremteni, hiszen így napfényben nem tűnik túl erősnek, de sötétben nagyon hangulatos. Ha folyamatosan nyomva tartjuk a mód gombváltót, akkor különböző színekbe tudjuk átállítani ezt a fényt, most ugye narancssárga, előbb lila, most sárga, most átmegy zöldesbe. Ez egy nagyon hangulatossá tudja tenni a környezetünket. De ezen felül kapott még egy plusz látvány hangulat funkciót, többek között egy rendőrségi szirénát. Úgy tudjuk elérni, hogy háromszor megnyomjuk a módváltó gombot, és bekapcsol első funkcióba a rendőrségi megkülönböztető villogó. Ha a gombot kétszer megnyomjuk, akkor pedig egy ilyen nagyon érdekes, színes, szivárvány színű kis futófény jelenik meg. Szerintem nagyon látványos. Ha újra kétszer megnyomjuk, akkor pedig egy ilyen Night Rider-es, RGB-s, színváltós kis zuhanó vízcsepp, vagy nem tudom, minek lehetne ezt hívni. De ez is egy nagyon izgalmas kis fény. De nézzük meg a
távoli fényvetőnket, ugye, mint említettem, egy tier lencsét helyeztek ide az elejébe, és ezt pedig az alatta levő gombbal tudunk vezérelni, ami mindig az elmentett fokozaton fog bekapcsolni, és hosszú nyomással tudjuk a fényfokozatot állítani. Természetesen az eszköz billentyűzárral is ellátták, amit a felső gomb négyszeri megnyomásával tudunk előidézni, ilyenkor villan egyet, és lelokkol az eszközünk, tehát ő villanása ilyenkor jelzi, hogy nem tud bekapcsolni. Tehát táska mélyére is nyugodtan elrakhatjuk. Ha feloldjuk a billentyűzárat, akkor ismét bekapcsol a billentyűnek a töltöttség visszajelzése, és ilyenkor tudjuk, hogy élesedett az eszköz. De nézzük meg még kívülről. Kapott egy két irányból csatlakoztatható övklipszet, ami ugye azért praktikus, mert két irányból akár egy shieldes sapkának a shieldjére is föl tudjuk helyezni. Ezen az oldalt kapta meg a töltő csatlakozóját, amit egy USB-C. Most pedig menjünk, nézzük meg, hogy muzsikál akció közben. Itt vagyunk kint terepen, és már a korábbi videómban ismerhetitek ezt a jó kis bunkert, úgyhogy itt fogjuk letesztelni a Vurkusnak ezt az igazi klassz túrázó lámpáját. Nézzük meg, hogy mire képes egy ilyen helyszínen, és hogy milyen fényei vannak, mert hogy ugye láthattátok, hogy ez elég sokféle fénnyel tud világítani. Úgyhogy most menjünk be rendőrségi fénnyel. Hát, ha vannak itt vandálok, akik rosszalkodnak, és egy rendőrségi fény az bizony meg fogja őket ijeszteni. Ennek bekapcsolásához a felső gombot kell háromszor megnyomni. Így van. Jön is a villogás. Úgyhogy most szépen villog is a mi fényünk, ugye itt látható, hogy nem mondható nagyon nagy teljesítménynek, de ha szembe világít, akkor azt kell mondjam, hogy igazán elvakít. Na de menjünk, lépjünk át a színes fényre, mert hogy ilyen szépen ilyen színeket is ki tud adni magából. Ez azt mondom, hogy inkább rakjuk ide a falhoz közelbe a színeket, és itt jobban fogjátok látni. Megnyomjuk a gombot, akkor nyilván kikapcsol, újraindul, és látjátok, ilyen zöld színnel világít, és különben ilyenkor is, mikor nem világít, akkor fluoreszkál. Tehát ilyenkor fluoreszkál, illetve most látható, hogy be van kapcsolva a zöld lézer. Tehát ugye itt jó nagy a por, úgyhogy igazából látható teljes mértékben a lézernek a lézervonal. Úgy ott van a túloldalt a kijárat, és itt van egy ilyen följáró. Na, kikapcsoljuk a lézert, és bekapcsoljuk hosszú nyomással az oldalsó RGB fényünket, ami többféle fénnyel képes minket megvilágítani. Például most ugye átváltunk kékre, aztán most jön egy lilás fény, jön a pirosas fény, teljesen piros, sárgás, meleg fény, és ismét visszaváltottunk a zöldbe. Ha kétszer nyomjuk meg röviden, akkor viszont bekapcsol a teljesen a fehér fény, ami láthatjátok, hogy elég rendesen bevilágítja a teret. Tehát ha megnézitek, akkor a legerősebb fokozattal bizony
Jól teríti a ilyen kis helységekbe a fényt. Tehát ez kifejezetten erre való, hogy kis helységekbe kellő fényt biztosítson. Tehát látjátok, hogy igazán jól világít. Ilyenkor egyébként a visszajelző is mutatja, hogy a felső fény van bekapcsolva. Kettes gombunkat megnyomjuk egyszer, akkor bekapcsol a vetőfény. Nézzük meg ennek a fokozatait. Hát ugye látható, hogy ez igazából teríteni nem terít, tehát nem tölti be, viszont cserébe messzire elvilágít nekünk. Ezen a fokozaton hát igazából majdnem, hogy ellátunk a végére, de ha hosszan nyomjuk, akkor be tudunk kapcsolni a következő fokozatra, a harmadik fokozatra, és azért ez a fény plafonra világítva már azért kellő fényt biztosít itt nekünk. Persze a derítőfény a sokkal erősebb, de ha kevés a fény, akkor bekapcsolhatjuk a derítőt is, tehát egyszerre tud működni a derítőfényünk, illetve a spotunk is, és így aztán igazi fényár van. Nos, rácok, én azt gondolom, hogy megállta a helyét ez a pici lámpa. Nekem nagyon tetszett a derítő fehér színű fénye, hiszen az rendkívül erős fénnyel nagyon jó terítésbe derítette úgymond a helységeket. Tehát ez kifejezetten jó, szerintem kemping funkció szempontjából nagyon jó. Hangulatfényt is tudsz csinálni a sátorba az RGB LED-nek köszönhetően. A lézerrel igazából jókat lehet mókázni este, meg rámutatni, illetve vannak taktikai jellegű haszna is ennek a zöld lézernek, úgyhogy szerintem az a funkció is jó. Az elektronika, a beillesztés szerintem rendkívül jó. Amit hátrányként tudnák felsorolni, az, hogy ha az akkumulátorja elveszíti a kapacitását, akkor sajnos az nem cserélhető, tehát ez hátrányként elmondható, illetve nagyon sajnálom, hogy nem raktak bele egy mágneses hátsó farokvéget, mert lett volna hely rá, és az klassz lett volna, hogyha mágnesesen mondjuk egy sátorvasnak hozzá lehetne úgymond rögzíteni. Ezt egyébként hiányolom belőle, de egyébként nagyon meggyőző ez a kis lámpa. Túrázóknak kifejezetten ajánlom, hosszú üzemidővel és pici mérettel rendelkezik, és sok tudással. Úgyhogy ha tetszett a lámpa, akkor keressétek a videó leírásába, oda be fogom linkelni. Ha tetszett a videó, akkor kérlek egy lájkkal feltétlen támogasd a csatornámat. Ha nem vagy még feliratkozva, akkor nézz körül a csatornámon, mert sokféle érdekes videót találhatsz itt a csatornán. Tedd meg, és a kis csengőt is nyomd meg, hogy értesítést kapja az újabb tartalmakról. Úgyhogy köszönöm szépen a figyelmet, erőt, reménységet kívánok mindenkinek a legközelebbi videói, addig is sziasztok!